Auschwitzban pár napig voltunk, szerencsére, tekintettel arra, hogy még pricsünk se volt. Ott egy szobába tereltek minket, ahol a földön aludtunk. De olyan sűrűn, hogy például nem lehetett lefeküdni, csak egymásnak támaszkodva aludhattunk. Tehát Auschwitzból összeszedtek minket, csináltak egy szelekciót. A szelekció az volt, hogy néhány embert, akit úgy véltek, hogy ez gyengébb, vagy nem olyan erős, nem tud úgy dolgozni, kiemelték. Azt rögtön vitték a gázba. Akkor mi még ezt nem tudtuk. From Belsen, the scene changes to Auschwitz in Poland, where Kramer and others were previously employed. Behind the lines of barbed wire, more than 4 million men, women, and children were scientifically murdered by gassing. In this camp, victims torn to pieces by savage dogs, even to the slave numbers on their arms. Egy fürdőbe álltunk egész éjszaka, amit később megtudtuk parancsra várva, hogy szükség van-e erre a csoportra, vagy mehet rögtön. A ruhánkat elvették, csak a cipőnk volt a kezünkbe. Hát kinek még volt cipője, már nekem a talpa félig levált, már klappfogott. És ott álltunk egész éjszaka, várták a parancsot, hogy mi lesz. Mauthausenból elkerültünk Gross-Rosenba, ott kaptunk tetűt. Hát a tetű az nagy baj volt. Auschwitzban ki volt írva, ein Leise macht den Tod. Egy tetű a halálod. És ez igaz volt. Ott tényleg kaptunk hajtetűt is, és ruhatetűt is. És ezzel együtt tifuszt. A végén már annyi volt a tetű, anyukám próbálta a serkéket nyomogatni széjjel a hajamba, már nem lehetett, mert már tiszta, mintha ősz lettem volna. Mauthausenban pedig volt Bergen-Belsenben, az a poklok pokla volt, ott víz nem volt, ott semmi nem volt. Ott már fejeveszetten szaladgáltak a németek, már azt se tudták, mit csináljanak, mert már egész közel volt a front. Az egész Bergen-Belsent állítólag aláaknázták, mert nem akarták, hogy lássák azt a rengeteg halottat, mert minden második ember meghalt. Mondom, víz semmi nem volt. Volt, akinek még volt vizelete, az vizeletet ivott. Én ugyan sose ittam volna. Volt ott egy ilyen bazén. Valószínű régen tűzoltásra használták. Az aljában volt valami mocsár, egy kis víz, a teteje tiszta zöld, ellepte ott a moszat. És volt ott egy férfi, aki egy ilyen lábassal, egy spárgával dobálta be oda az edényt, és aki ott sorbált, annak adott vizet. Hát én is sorbáltam, én is kaptam egy kis csupor vízem volt. De az nem volt víz, az már csak sár volt. Vártuk, és nem jött a család. És akkor aztán megtudtuk, hogy mi volt Auschwitzban. Többen elmondták, akik ott voltak, mert volt olyan is, aki ebben a halálkommandóban dolgozott. Ez a halálkommandó, ez volt az, aki a hullákat a kazánba berakta. Tehát a gázból kicipelték a fürdőből, és berakták a
a kazánba. És ezek elmesélték. Örjöntünk. Felfogni nem tudtuk. Azt mondtuk, ez szürreális, hogy 500 embert bevisznek a gázba, és utána 4-5 ember lapátolja be a kazánba. Ez felfoghatatlan. Bolyka, van még olyan, ahova berakta, ez nem az. Itt vagyok. Már azt hittük, hogy zsidótlanítva vagyunk. És tessék, többen vagytok itt megint. Hát persze, mert megmondták, tekintettel arra, hogy vissza kellett adni a holmit. Ez nagyon nem tetszett. Na, ez megvolt. Azt hiszik az emberek, ha emlékeznek, akkor ilyen nem történik meg. Nap mint nap megtörténik. Lehet, hogy nem pont zsidók azok, akikkel megtörténik, valami más etnikum, de hát ennyi kegyetlenség nem volt a világban, mi most a 21.-20. század végén. Mátha